Jó napot kívánok a kedves nézőknek, vagy inkább jó estét, hiszen közelítünk bele a télbe, és ilyenkor már sötét van. Szóval jó estét kívánok. Egy olyan mérkőzés következik most, amelyik tulajdonképpen egy könnyed játszadozás kellene, hogy legyen, hiszen a Moira Budaörs Handball rózsaszínben, vagyis a házigazdák csapata pontveszteség nélkül vezeti a bajnokságot, míg az NB1B nyugati csoportjának utolsó helyén a sötét mezes és most vendégként pályára lépő Dorogi csapat áll. Csak hogy a dorogiak eddig olyanokkal játszottak, mint a Kozár Mislen, a Neka, vagy éppen a Csurgó, tehát csupa-csupa olyan csapattal, amelyik, vagy a Győri Audiató KC U19-es gárdája, szóval olyanok ellen, amely csapatok a bajnoki dobogóra törnek. Így aztán egyáltalán nem biztos, hogy egy könnyed játszadozás lesz ez a találkozó, mert hogy lehet, hogy nagyon is meg fogunk küszködni ezzel a dologgal. Annál is inkább, mert Hornyák Ági még mindig sérült, tehát a mieink legismertebb, sokszoros válogatott és BL győztes játékosa ezen a meccsen sem játszhat Zsigmond Vivülő közben fölé. Úgyhogy van hiány bőven, de hát azért reméljük, hogy végül is hozni fogjuk a kötelezőt, mert csűrhetjük a szavakat, így csavarhatjuk a mondatokat úgy, de ez mégis egy olyan találkozó, amelyen kötelező hazai győzelemnek kell születnie. Na nézzük az első dorogi támadást, ugye említettem, hogy az utolsó helyen állnak, van egy döntetlenjük és négy vereségük, Szabó Dorina, ő az egyik legjobb góllövőjük, most viszont Hajduk Csenge szerez labdát, és már indítja is Király Rékát, ez így zicser lehet, de egy nagyszerű védekezés. Úgyhogy jöhet újra az ellenfél. Ígéretes akció volt, és sajnos ez is az most. Egy bejátszás oda, és ott az első gól a mérkőzésen. A 29-es számú Rideg Renáta szerzi. Nagyon jó ott a bejátszás Zsigmond Vivi kezei fölött, és hiába spárgázik a levegőben Vajkeszter, ez most kevés. 1-0 tehát a vendégeknek, a dorogi csapatnak. Simon Armilla, ő kezd tehát most nem Szabadfi Ágnes, beállóban Hajduk Csenge, Nagy Zsuzsa középen, Zsigmond Vivien, Kis Kartali Zsófi, körbe-körbe passzolgatnak, hogy mindenkit be tudjak mutatni. Na, Király Réka is labdához, én most már tényleg mindenkinek a nevét elmondtam. De jó lenne, hogyha gólt is lőnének. Hajduk! Zsigmond szépen indul meg a falra, nagyszerű bejátszás, és ott a gól! Simon Armilla a szerzője. Zsigmond Vivit kell megdicsérni, mert három játékos között oda tudta rakni, és Simon is, hát hogy is mondjam, egy ölelő kéz kíséretében is meg tudta játszani a labdát. Most viszont egy sárga lap, és szerintem 7 méteres is lesz ebből, mert hogy büntető területen belül szabálytalankodtak a mieink. Egész konkrétan Király volt az. A büntetőhöz pedig Forgács Klaudia áll oda, ő az ellenfél házigól királya eddig. Valószínűleg az ilyen 7 méteresek bőven benne vannak ebben. Nagyon szépen küldi el Vajkesztert a másik oldalra, és utána oda védhetetlenül a felső sarokba. Kis Kartali, nincs még kint a labda, Simon, Nagy Zsuzsa, kilépnek most rá egy megállító fault. 2-1-es dorogi vezetésnél mindez. Zsigmond. Nagy. Hajduk. Király. Körbe-körbe passzolgatunk, nem rohanunk. Nem egy zárt hatos fal a dorogi, akik kikilépnek belőle a szaggatotton túlra is, akár, hogy önök is láthatják. Nyilván ennek a védekezésnek meg kell találni az ellenszerét, kapufa, de összeszedjük. Hajduk, ez így zicser. Simon, úgy van. A második gólja a beállónknak. Hajduk Csenge szedte össze a kapufáról kipattanó labdát, Simon Armilla egy testsellel elment, és Stadler Mercedes mellett fölött belőtte. Király, egy újabb védekezés, és volt már lapja, úgyhogy egy 2 perces kiállítás, ez az első egyébként a mérkőzésen. Gyorsan Király Réka neve mellé be is rajzolok egy pöttyöt. Ezúttal Szabó Dorina végzi a büntetőt, ugye az előbb nem ő volt, de valamiért úgy döntött az ellenfél mestere, hogy most ő következik. Hát ő is belövi sajnos. Újra vezet a dorogi csapat. Az előző büntető felülre ment, ez most alulra, de az eredmény sajnos ugyanaz. Szabó Dorina első gólja volt ez. Ember hátrányban támadunk, tehát 1-2-3-4-5, egyelőre nem vittük le a kapusunkat. Szegény Hajduk Csenge kinézett oda, hogy ki van a szélen, de nem volt senki, közben levittük egyébként a kapust, tehát most már nem vagyunk ember hátrányban támadásban. Zsigmond, Kis Kartali, nyilván nem fogunk most kapkodni, ameddig lehet elhúzuk ott a támadás idejét.
Ajajaj, szerintem az szintén egy kiállítás kellene, hogy legyen, nem? Ezt most Szabó Dorina megúszta egy sárga lappal, Nagy Zsuzsával szabálytalankodott, de a büntetőnek mindenképpen járnia kell egyébként. Adós vagyok még a játékvezetők nevével, két fiatal hölgy, Holman Nóra és Rubint Alexandra fújják a mérkőzést. Armillának már van két mezőny gólya, most jöhet egy büntető is, ha belövi. De mén előné be? Bravo! Simon Armilla három gólos, nagyszerű kezdés tehát. Jó felé mozdul a kapus, de ez ezúttal nagyon kevés. 3-3 emberhátrányos gól. Fülöp Péter itt alul a vonal mellett, ő mutogatja, hogy kinek hol kell helyezkedni, hova kell védekezni, a csupa szívedző egyébként. Ugye korábbi években szakkommentátorként ül mellettem, és hát nagyon sajnálom, hogy nincs már, de hát nyilván neki ez egy óriási lehetőség, hogy a nagy csapatnál lehet edző. Labdaszerzés, jól van csajok, Simon? Hajduk, van induló ember? Zsigmond van, de visszarendeződtek közben a dorogiak. Nem baj, nem kell kapkodnunk. Kiskartali. Zsigmond. Szabó Dorina állítaná meg. Hajduk, dáblőlövés, bravo Csenge! Hajduk Csenge első gólya. Belépott a szaggatotton belülre, és visszahúzza a hosszú oldalra. Nem védheti a kapus. Vezetünk. Na végre, hogy vezetünk. Szabó Dorina. Két forgács is van egyébként a dorogiak kezdő csapatában, egy jó védés, Vajkeszter. És van induló emberünk is, de Kiskartali Zsófinak ez sajnos egy picit magas volt ezúttal. Forgács Klaudia, aztán Szabó Dorina. Kaposvári Anita 21-essel középen, ő irányít a dorogi csapatban. Nem egy rohanós alakulat egyébként a dolog, ez jól látható, vagy mi jól jövünk vissza. Ez viszont egy nagyon szép játék volt, és egy nagyon szép gól. Ott hátul az ember a kilépő Kiskartali mögött megkapja, és egy testcsel, aztán utána a rövid felsőbe a 34-es számú Forgács Viktória volt a gólszerző. Landi Gabriella érkezik a pályára miénknél, 46-os számmal. Ő is a fiatal generáció tagja. Ugye a Móra Budaörs Handballra szokták azt mondani, hogy profi csapat, hát nem. Sajnos, vagy hála Istennek, nem tudom, nagyon sok fiatal játékosunk van. A múlt héten a NECA edzője mondta ezt pont, hogy az ő csapata egy fiatal csapat, míg a Budaörs csupa felnőttekből áll. Hát azért maradjunk annyiban, hogy a többség nagyon fiatal felnőtt. Zsigmond, belemenést fújnak. Úgyhogy jöhet az ellenfél, Kaposvári teszi Szabónak, aztán visszakapja, ők ketten hozzák föl, hogy de jó belátszás lett volna, de kifigyeltük, Hajduk volt az, és van induló ember. Kiskartali, bravo Zsófi! Kiskartali Zsófia első gólja, egy gyors gól, Landi figyeli, hogy van induló ember, pontos a labdája, és még egy kicsit lassíthat is Kiskartali, aztán utána védhetetlenül vágja a hálóba. Kiskartali Zsófi ugye nagyon-nagyon hosszú sérülés után tért vissza, és hát szerencsére egyre jobban kezdi utolérni magát, és ez nagyon-nagyon jó hír. Vannak még sérültjeink, ugye mondtam Hornyákot, de mondhattam volna Horvátot is. Mind a ketten edzenek már, úgyhogy reméljük, hogy előbb-utóbb visszajönnek, és hát kellenek is majd, mert hogy azért mégis ők ketten képviselik a rutint, az első osztályú tapasztalatokat. Forgács Klaudia meg azt képviseli, hogy hogyan kell gólt lőni, ez már a második találata a dorogi a kettesének, egy jó testcsel, és aztán utána le a rövid alsóba. 5-5. Egyelőre tehát fej-fej mellett haladnak a csapatok, mondtam többször, hogy a miénk az esélyesek, de nem szabad leírni a dorogiakat. Zsigmond, Hajdu, Landi, ez a kapusé, de azért, mert lövés közben szabálytalankodtak a miénk 46-osával. Simon? Zsigmond? Landi? Le a szélre, Kiskartali, onnan nem lehet bekanyarodni sajnos. Zsigmond újra, Hajduk Csenge. Most vissza-vissza pattanunk a dorogiak faláról. Na, így nem. A lövés az tulajdonképpen jó ötlet volt, hiszen visszahúzódtak egészen a vonal elé, és tömörültek ott a dorogi játékosok, de sajnos végül is pontatlanra sikeredett a lövés maga. Mutatja ott Kaposvári, hogy melyik figura jön, illetve most nem is jön, most Forgács Klaudia irányít Szabó Dorina. Figyeljünk oda. 7 méteres lesz.
aki kiharcolta Sárosi Nanetta, a 24-es számú játékos az ellenfélnél. Kicsit tapogatja még a száját, és nem csak a száját, hanem ha jól nézem, az állát is kaphatott ott egy nagyobb fajtát. Újra forgács Claudia a büntetőnél. Vele szemben Vajk Eszter, és ez is benn van. Bár Eszter most, ha látjuk az ismétlést, és látjuk, igen jó fele mozdult, nem sokon múlott, hogy megfogja. Tessék nézni, igen. Újra vezet a dorogi csapat. Hajduk Csenge, Király Réka, Zsigmond Vivi, Landi Gabriella, Kis Kartali. Simon próbál ott két ember között helyet csinálni középen. Landi, hoppá, saját játékos akadályozta, aztán viszont nyakor ragadták ott. Egészen konkrétan Rideg Renáta volt az, de ez most csak egy szabad dobást ért. Hajduk. Jaj, de jó bejátszás, Zsigmond, bravo! Hajduk Csenge volt az, aki fantasztikusan látta meg, hogy Zsigmond Vivi elválik ott az emberétől íme, és aztán Vivinek ez már nem jelentett problémát. Elküldte az egyik oldalra, a kapust lőtt a másikra. Egyenlítünk tehát. Izgalmas mérkőzés, azt kell mondjam, tehát a dorogiak jól láthatóan nem tisztelik bennünk a bajnok esélyest, hanem úgy határoztak, hogy nekik úgyis mindegy, játszunk egy jó mérkőzést, és ez eddig abszolút megvalósul. Forgács Claudia, Rideg Renátától kapja vissza. Szabó, méghozzá Dorina. 23-as egyébként bent van Balog Vivien is az ellenfélnél. Forgács. Szabó Dorina, úgy messziről lőtt el, hát onnan Vajk Eszternek, hoppá! Volt ott egy kis szabálytalanság is mehet tovább, szóval Vajk Eszternek olyan távolságban azért nem lehet gólt lőni. Hajduk. Jaj, de szép játék, egy picit volt csak rövid a labda. Landi. Nagyon lelkes ott Forgács Claudia, és összeszedi Hajduk Csenge elől a lasztit, úgyhogy újra a vezetésért támad a dorogi csapat. Nagy valószínűséggel, ha egyszer el tudunk húzni, akkor utána már könnyebb dolgunk lesz, de hát egyelőre még nincs meg az az egyszer, Balog. Visszateszi, Forgács Claudia, Zsigmond Vivit lőtte combom. Ugye Rideg Renáta van benne 29-essel a falban, jó magas játékos, és időt kér az ellenfél mestere, egészen konkrétan. Géber Károly és Bóna Gábor Gergő, ők ketten azok, akik edzik a dorogi csapatot, de most mi a mieinket látjuk, ugye Fülöp Péter a szemüveges, ő a vezetőedző, és mellette Neukum Tamás, aki korábban volt vezetőedző, és a klub szakmai igazgatója is. A háttérben pedig Irina Sirinát láthatjuk, a miénk kapusedzőjét Vajk Eszternek magyaráz éppen valamit. Szóval a Moira Büdös Handball nagyszerűen kezdte ezt a szezont. Magam elé veszem közben a bajnoki táblázatot, 5 mérkőzés, 5 győzelem, 10 pont. Hát ennél jobban nem lehet kezdeni egy évet. És ha ebbe belevesszük azt is, hogy már játszottunk a Vasassal is, és játszottunk a Nekával is, tehát nagy vetétársak közül 2-vel, az azt jelenti, hogy tényleg villámrajtot vett a budaörsi csapat, csak így tovább. És ráadásul az ellenfeleink közül mindenki botlott már, úgyhogy adott esetben még egy zakó is belefér majd, mondjuk tavasszal idegenben, valamelyik nagy ellenféllel szemben. Hozzáteszem, hogy a győri Audi Eto U19-es csapatával még nem játszottunk, nyilván ők is teli vannak kiváló játékosokkal, úgyhogy az igazi következő rangadó az lesz majd. Na meg majd utazunk Kozár Mislenybe idegenbe, hát az sem lesz éppen egy gyaloggalopp. De most nézzük a dorogiak elleni mérkőzést, nézzük, hogy az időkérés után, ami számomra csak azért volt meglepő, mert nem játszott rosszul a dorog, ráadásul a döntetlent is őrzik, de a mesterük mégis úgy gondolta, hogy valami újat kell mondani a lányoknak. Szóval nézzük, hogy ezek után hogyan folytatódik a játék. Egy biztos, egyelőre jól védekezünk. Most is megvan az a bizonyos megállító fault, kilépünk a falból. Igazából emlékeim szerint klasszikus nagy átlövés gólt még nem is lőtt a dorogi csapat. Na nem azért, mintha annyira nagyon hiányozna. Na ez viszont nagyon szép volt. Betörésből Balog a gólszerző. Balog Vivien konkrétan, nincs is idő ismételni, mert hogy már támadnak a mieink. Landi Gabriella
egy jó védés, de marad nálunk a labda, hiszen szabálytalankodott az ellenfél. Landi Gabriella nagyon magas játékos, és nyilván Fülöp Péter azt várja tőle, hogy lőjön gólokat. Átlövésből Nagy Zsuzsa jön be a pályára 12-essel. Majd Dugcsengét váltotta Zsigmond. Landi. Nagy. Az nem jó. Ügyesen védekeztek ott. Egész konkrétan Kaposvári Anita volt az 21-essel. Simon. Landi újra. Egy nagy lövés mellé. Lepattintotta a talajra, de a talaj úgy döntött, hogy kicsit megdobja a labdát, és így aztán nem lett belőle gól. Először vezethetett volna két góllal a dorogi csapat, ehelyett egyenlíthetünk. Nagy. Zsigmond. Szépen támadja meg a falat, jó van Vivi! Abszolút kellnek az ilyen váratlan megoldások. Nézzék csak, átveszi, és látja, hogy csak úgy immelámmal védekeznek rajta, mert paszt várnak, és így aztán betör a résbe. Jól van, 7-7. Zsigmond Vivien. Második gólja volt ez. Simon Armillának van 3, ő a legeredményesebb a mieinknél. Egyébként a másik oldalon is van egy 3 gólos Forgács Klaudia. Szabó Dorina teszi hátra, Kaposvárinak, le a szélre. Sárosi Nonetta harcolott Király Rékával szemben. Hát nincs könnyű dolga, mert Réka nagyszerűen védekezik. Teszem hozzá, hogy ez a másik oldalon is igaz, mert ott meg Rékának van nehéz dolga, amikor mi támadunk. Nagy Zsuzsa lép ki a falból, Kaposvári, jó bejátszás, 3 vagyunk ott, és majdnem levetkőztetjük szegény játékost. Igen, Rideg Renáta volt az. Szabó Dorinának hosszú az a labda, úgyhogy így mindjárt fölteszik, sőt már fel is tették a kezüket, úgyhogy most már sokat nem lacafocázhatnak. De ilyenkor még 6 lehet passzolni, miután föltették a kezüket a bírók. Nem lett volna az rossz akció, csak picit hosszú lett a bejátszás. Nagy Zsuzsa, vegyük át a vezetés. Simon! Jaj, de önzetlen volt, sajnos kifigyelték, hogy mi történik ott, de a büntető területen belül szaladt el valók, ezért nem jutott el Királyig a labda. Egyébként Simon rettentően önzetlen volt, ő maga is bevihette volna, de látta, hogy Király Rékának ott 100%-os zicsere lesz szélen, csak hát ugye szabálytalanság árán megszerezte egy pillanatra a labdát az ellenfél. Király! Nagy, Zsigmond, Landi. Az de jó. De milyen jó, Király Réka a gólszerző. Bejött egy kicsit védekezni ott az embere, és ezért Réka megkaphatta a labdát, és látta, hogy elindul befelé a kapus, és így aztán a rövid sarkot választotta. Bravúros megoldás volt. 8-7, ugye az előbb mondtam, hogy 2 vezethetne a dolog, ehelyett mi vezetünk egyel, mi több. Labdát szerzünk, Simon. Nagy Zsuzsa, hosszan előre Landinak. Landi Gabi betörés, belövi, bravo, nagyon szép. Megint egy egyéni játék. Itt kapja meg Landi Gabriella. Megint nem támadják, csak úgy sétálgatnak a dorogi védők. Így aztán Gabi betörés, be is lövi. Ez volt az első gólja egyébként. Kaposvári, 9-7, először vezet 2 a budaörsi csapat. Forgács, vissza Kaposvárinak. Alaposan megküzdünk ott mindenkivel. Forgács Klaudia mutatja, hát rólam letépik a mezt, ez az egy van belőle. Legalábbis most ezen a meccsen kék. Kaposvári, Rideg jön ki a falból, Balog. Ez szép játék eddig, és gól! Kaposvári Anita a gólszerző. Balog nagyon szépen teszi vissza, és most mi nem támadunk elég határozottan, mármint, hogy nem támadjuk meg a labdát hozó játékost elég határozottan, ő pedig büntet, 9-8. Egy gólra felzárkózik a dorogi csapat, és azt hiszem, hogy eddig tényleg igazolják azt, hogy nem annyira rossz csapat ők, mint amennyire azt a táblázaton elfoglalt helyezés mutatja. Zsigmond Vivi viszont bizonyítja, hogy pont olyan jó játékos, mint azt gondoltuk róla. Talajról lefelé a kapus nem ér oda. 10-8, újra 2 vezetünk. Na, hát ezt a 2 gólos erőnyt most már akkor állandósítsuk, aztán pedig szépen lassan kezdjük el növelni. Forgács. Forgács újra. Ezt igazából nem értem, hogy mit akart, illetve az, hogy mit akart, azt értem, csak azt nem, hogy gondolta, hogy ebből gól lehet. Nagy, Zsigmond.
Landi, vissza. Kis Kartali. Próbálunk most gyorsítani a játékon, és ott is van. Landi Gabriella második gólja 2 percen belül. Megkapja a szaggatott előtt, egyel, és aztán utána. Igen, hogyha nem támad az ellenfél ki a falból, hanem csak tolat, akkor Landi Gabi és Zsigmond Vivi ezeket mind-mind gólra fogja váltani. De hát, not my business, ez nem a mi problémánk. 11-8. Először vezetünk 3 góllal, és ez már azért szabad szemmel is látható különbség. Nem azt mondom, hogy behozhatatlan, de ez már valami kaposvári forgács. Baloktól vissza Kaposvárinak. Nagy Zsuzsa kijön a falból, így. Most volt egy pici szerencsénk, mert ott volt egy üres ember, csak nem kapta meg a labdát. Nagy Zsuzsa. Fú, 7 méterest fúj a játékvezető. Lesz-e 2 perc? Úgy látom, hogy az nem. Igen, itt valaki a kispadunkról a 2 percet reklamál. Én azt gondolom, hogy ez is olyan dolog, hogy ellőtte a játékos, van olyan bírói felfogás, hogyha végigviszi, ellövi, akkor övé a dolog, belőtte, nem lőtte. Lendvai jön be 23-assal, lehet, hogy csak a büntetőre, még megigazítja a cipőjét. És simán belövi, jól van. Lendvai első gólja, nagyon magabiztos volt. Megtáncoltatja a kapust alaposan, és aztán védhetetlen. 12-8. Ugye az előbb azt mondtam, hogy először vezetünk 3-mal, előtt azt mondtam, hogy először vezetünk 2-vel, és most először vezetünk 4-jel. Balog, Kaposvári, forgács. Elég belemenés szagú volt ez nekem, így is van, a játékvezetők is ezt fújják. Ugye, hála Istennek pont ráközelített Pallai András kollégám az eseményre, úgyhogy jól láttuk, mint hogy azt is jól látjuk, hogy milyen szép gólt lő most Kis Kartali. Landi teszi oda neki, Kis Kartali Zsófi emelkedik, és egy gyönyörű ejtés. Ez így védhetetlen. Bravo Zsófi! Ez volt a második gólja Kis Kartalinak, és természetszerűleg újra kikéri az idejét a dorogi csapat, hiszen 6-6-nál még együtt volt a két alakulat, most pedig már 13-8 pillanatok alatt elhúztunk 5-tel. Ugye 6-6 óta gyakorlatilag csináltunk egy 7-2-es etapot. Fülöp Péter azért magyaráz. A múltkor megkérdeztem tőle, hogy amikor a NECA egyébként nagyjából a mérkőzésnek ebben a szakaszában, ahol most járunk, 6-tal vezetett a Budaörs ellen, akkor aggódott-e, és azt mondta, hogy nem aggódott, mert érezte azt, hogy valaminek be kell indulni, és akkor onnantól kezdve tudunk majd fordítani, és fordítottunk is. Az egyébként szerintem az év legnagyobb mérkőzése volt a NECA ellen. Azért -6-ról győzni egy mérkőzésen, ráadásul 2-vel, tehát 8-al fordítani, az nem egy rossz történet. Kíváncsi vagyok, hogy mikor kezdi majd erőteljesebben rotálni a csapatot Fülöp Péter, ugye például Szabadfi Ágnes még egyáltalán nem volt a pályán ezen a mérkőzésen. Most egy vizes üveggel a kezében ballag le, Simon Armillának mondott néhány mondatot a másik beállónak. Azért szerencsés az az NB1-B-s csapat, amelyiknek 2 ilyen nagy tudású, simán NB1-es színvonalú beállója van, mint éppen a Moira Budaörs handball csapatának. Na, tud ez árkózni a dolog? Vagy 13-8 után hamarosan azt mondhatom, hogy először vezetünk 6-tal. Egy szabálytalanság, Nagy Zsuzsa volt az elkövető, forgácsot állította meg, rideg, forgács. Zsigmond Vivian nagyon szépen lép ki és öleli át az ellenfél kettesét. Forgácsot, aki egyébként a legmozgékonyabb, ezt már láthatjuk a vendégeknél, forgács. Elhajol, és hát ez eléggé veszélytelen volt. Landi, Zsigmond, mellé. Nem harsan a bírói síp, úgyhogy nem volt szabálytalanság, jöhet tehát az ellenfél. Szabó Dorina kiteszi a szélre Sárosi Nanettának, majd visszakapja, Kaposvári, Balog. Mindenkit játékba vesznek most, Sárosi bejön a szélről, azt a mindenségét neki mekkora gólt lőtt. Lőtt, mondom én, pedig hát lőtt akartam mondani. Fölugrik a szaggatottról, nem lépünk ki rá, hiszen megpróbáljuk fedezni a beállót, és a szélső, akit nem vettünk komolyan, nagy gólt lő. Sárosi Nanetta,
Elfelejtettem behúzni a neve mellé a gólt, pedig az jár neki, úgyhogy Strigula már is oda került. 13-9-ről folytatódik a meccs. Nagy Zsuzsa állította meg Szabó Dorinát szépen. Rideg, Szabó. Most pedig Zsigmond Vivien lépett ki. Királyöl Eliát Sárosi Nanettát. Gyakorlatilag pillanatoként harsan a bírói síp. Hopp, egy kapufa. Nem ért hozzá senki, úgyhogy miénk. Nem védekeztünk rosszul, el is kellett távolról lőniük. Amúgy nem volt rossz az a lövés, mert hát csattant a kapufán, de ez nyilván nem ér gólt. Zsigmond. Nagy Zsuzsa. Király Réka. Landi. Kiskartali. Újra csak Nagy, Király, Nagy Király, ha egybe mondjuk. Most jól védekezik az ellenfél, egyelőre nem jutunk lövéshez. Olyannyira nem, hogy lehet, hogy labdát vesztünk? Uff, hárman, négyen! És végül Sárosi az, aki összeszedi a lasztit. Belülheti a 10. gólját a dolog, Sárosi. Szabad dobás. Taszajtott egy jó nagyot rajta a miénk. 6-os számú játékos a Simon. Szabó. Sárosi, és Kiskartali van kint zavaróban, Kaposvári ne tudja olyan szabadon szervezni a játékot a dorognál, Balog, Kaposvári, Szabó, miénk, Landi, nem volt szabálytalanság, úgyhogy jöhetünk előre, Nagy, Nagy Zsuzsa, 180-at fordul a tengelye körül, sajnos belépett Simon Armilla, pedig nagyon szép volt a játék. Hát minden szép játékból nem lehet gól. Most jó alaposan megálltunk 13-9-nél a gólgyártásban. Szerencsére a dorogiak sem jeleskednek. Labdaszerzés, de kicsit elkapkodtuk. Aztán utána Rideg pöröl a bíróval Ridegen, hogy Zsigmond Vivi eldobta a labdát, ezért járna neki egy 2 perces büntetés. Kaposvári, Balog. Most Zsigmond lép ki a falból, nem Kiskartali. Balog. Az belemenés volt, így van, egészen egyértelmű. Forgács Viktória volt az elkövető, az ellenfél szélsője. Zsigmond. Nagy Zsuzsa. De szépen csinálta Zsuzsi. És nem gól. De marad nálunk a labda. 2 perces kiállítás, Kaposvárinak kell lemennie. Nagy Zsuzsa nagyon-nagyon elküldte gyufáért ott a védekező játékosokat, aztán utána szabálytalankodtak vele szemben, és így következhet egy büntető. Tehát, vagy csak szabad dobás? Bocsánat. Csak annyira üresen hagyták ott egy pillanatra ott a 7 méteres környékét, hogy azt hittem büntető fog következni, de most már mutatja a játékvezető, hogy nem. Na ballagjunk oda, fiatalok, hiszen folytatódik a mérkőzés, vagy legalábbis erőteljesen reméljük, hogy folytatódik, amilyen visszaszaladtak közben védekezni. Landi, ember előnyben vagyunk tehát, ez egy rossz passz volt, viszont kifigyelték, úgyhogy hozhatja a labdát az ellenfél. Forgács. Ugye Kaposvári most nincsen az ellenfélnél, hiszen kiállították, úgyhogy Balog van középen, ő irányít. Szabó Dorina helyett. Új játékos a pályán, méghozzá a dorogiak 28-as, a Kis Virág. Ilyenkor, amikor új játékos jön a pályára, mindig egy kicsit bele kell böngésznem a papírjaimba, és meg kell találnom a nevét. A miénket nyilván ismerem, de hogyha a vendégek közül jön be új, akkor azért egy kicsit könyvelni kell az agyamban. Kis, Szabó. Szabó Dorina nagyon jól kezdte ezt a mérkőzést, de azóta tökéletesen tudjuk, hogy mit csinál. Ráadásul fönn a bíró keze, úgyhogy mindjárt el fogják venni. 5 passz van, még nézem a kezüket. Jó volt a blokk, bravo! És támadhatunk. Még ez is jó, Landi Gabriella. Ötvenhetesen nálunk Kovács Barbara van bent a szélen. Kiskartali helyén, most van nála a labda, Kovács. Zsigmond. Uf, nagyon keményen védekezett vele szemben az ellenfél. Nagy Zsuzsa! És egy jó védés volt sajnos. Megkapja Nagy Zsuzsi, és be tud menni egy ilyen agykirály katonáttal két ember közé, de mellé lövi a labdát.
békés világ. Szabó Dorina most átment a túloldalra, helyet cseréltek tehát Baloggal. Most van Balognál a labda. Egy lövés messziről, Vajkeszter beleér, de szabálytalanság történt, úgyhogy marad a labda az ellenfélnél. 13-9, hát nem néztem, de legalább 10 perce nem esett már gól. Rideg, Kis, Szabó, Rideg jön ki a falból, Balog, Kis, opa, jó, egy szabálytalanság volt, a gól az érvényes, de könnyen lehet, hogy lesz egy-két perc, így is van, Nagy Zsuzsának kell kimennie. A gól minden esetre érvényes, úgyhogy 13-10. Nézzék csak, megkapja Balog, Nagy Zsuzsa pedig két kézzel, hát ezen nem nagyon lehet vitatkozni, a gól pedig ettől függetlenül érvényes volt. Ember hátrányban vagyunk tehát. Király, Hajdú, Zsigmond, nincs kapusunk természetesen, ezért támadunk hatan. Zsigmond újra, Hajdú Csenge, Király Réka, Landi Gabriella, Kovács Barbara. Mindenki labdát kap, ezzel is mennek a másodpercek, és közeledünk a kiegészüléshez. Hajdú, Landi, Zsigmond. Előbb-utóbb azért legalább egy szabálytalanságot így van, ki kell harcolni, mert elveszik majd a labdát passzív játékért. Szépen hosszan tartogatjuk. Landi! Sajnos telibe találta a kapust, mégpedig azért, mert volt blokk a lövésen. Az sosem előny. Kisvirág! Szabó Dorina, jó védekezés, bravo! Balog, Forgács Viktória. Kis. Most állnak föl, és próbálnak támadni. 5-tel vezettünk, most már csak 3-mal, jó lenne nem gólt kapni ebből az akcióból. Szabó. Visszaszerzik. Forgács. Szabó Dorina, fönn a bírók keze. Te nagy gól volt, Forgács Viktória. 13-11. Nem sokat lehetett már vacakolniuk, mert fönn volt a bírók keze, Kovács mögött van, megnézi a vonalat is, és csodálatosan lövi ki a hosszú felsőt. 5 gólról, tehát egyre, illetve 2-re felzárkózott az ellenfél. Jó lenne egy picit most már belehúzni megint, mert még a végén izgalmas lesz a félidő hajrája, amelyikhez most már nagyon-nagyon közelítünk. Zsigmond, Simon, Landi, Hajdú. Volt kéne lőni, mondjuk így, Hajdú Csenge. Zsigmond Ivitől kapja, lepattintja a földre, és ez így védhetetlen. Hajdú Csenge második gólja volt ez a mérkőzésen. 14-11. Nem mondhatnám egyébként, hogy gólparádét hoz ez a találkozó. Az, hogy az ellenfél mondjuk 11-et lő a félidő, hát 3/4-én már bőven túl, az rendben is van. De hogy mi csak 14-et lövünk, az nem olyan sok. Ha kimegy, akkor a Dorogiaké marad a labda, már pedig kimegy. Szabó, Kis, Rideg nyargal vissza oda a falba a helyére, Balog. Le a szélre, Sárosi, egy ejtés, kapufa. Nem volt olyan jó ejtés, mint Kiskartali Zsófié a másik oldalon. Az is igaz, hogy Vajkeszter nagyon szépen jött ki és zárta a szöget. Amúgy kényszerejtés volt ez most. Nem is sikerült. Na gyerünk, csajok! Lőjünk még egy gólt ebben a félidőben, és akkor 4 góllal elmehetünk szünetre, ami egy, hát hogy mondjam, pihentető eredmény azért félidőben. Landi, Zsigmond, egy biztos, opá, egyáltalán nincs megtörve még ez az ellenfél, sőt, most ők vannak zicserben, Sárosi be is lövi. De belépett, jól van, harsant a bírói síp abban a pillanatban, amikor emelkedett. Ebből gondoltam, hogy belépett, és hát szerencsére így is volt. Zsigmond? Landi? Hoppá. Hátrafordul, de ott neki kellett volna lenni valószínűleg. És egy időkérés még itt a félidő vége előtt, és ha megengedik, akkor egy kortyot gyorsan én is iszom erre a nagy ijegységre. Mint ahogy a lányok is isznak, mindenki kezében, vagy hát sokak kezében. Ott van az ásványvizes palack. Akik esetleg
nem lennének járatosak a Mújra Budaörs handball dolgaiban, tavaly estünk ki az NB1-es bajnokságból ide az NB1-B-be, de a szakvezetés egyértelmű és kitűzött célja az azonnali visszakerülés, mégpedig úgy, hogy továbbra sem alkalmaz az a klub külföldi játékosokat. Az a cél, hogy elsősorban fiatal magyar játékosokkal töltsük fel a csapatot, de természetesen olyanokkal, akik tehetségesek és jók. És hát egyelőre úgy tűnik, hogy ez sikerül is, hiszen 5 mérkőzés, 5 győzelem. Ez az eddigi mérleg. Nyilván, aki nézi ezeket a meccseket, az jól látja, hogy tavaly az NB1-ben jóval nagyobb tempójúak voltak a mérkőzések, de hát nyilván az azért tele van az az osztály fantasztikus külföldi és fantasztikus magyar játékosokkal. Na nézzük! Az utolsó percben járunk az első fél időben. Király Réka, Hajduk, kijönnek Zsigmondot zavarni, Landi, Hajduk csenge, de szép, Kovács Barba, hát ez szerintem büntető volt, így van, és 2 perces kiállítás, Forgács Viktóriát küldik ki. Csúnya szabálytalanság volt, mert Kovács Barbara már beugrott, akkor, amikor Forgács szabálytalankodott vele. Simon megy elvégezni a büntetőt 14-11-nél. Hát nagyon könnyen lehet, hogy ez lesz az utolsó momentum ebben a félidőben. Na, menjünk el 15-11-jel szünetre. Simon? Hát nem megyünk el 15-11-jel szünetre, mert hogy Stadler Mercedes hárít, és még messziről ellövik, abban a pillanatban harson a bírói síp, 3 gólos vezetéssel megyünk el pihenni, hamarosan folytatjuk a találkozót. A második félidőt a dorogiak, tehát a vendégek kezdik 14-11-es budaörsi vezetésnél. Én azt gondolom, hogy a dorogi csapat számára hízelgő eddig az eredmény, és mindenféleképpen azt mutatja, amit tudtunk róluk, hogy nem olyan rossz csapat az, mint amennyire a helyezésük mutatja, hiszen jelen pillanatban utolsók a bajnoki tabellán. Most 3-mal vezetünk és szépíthetnek akárha. Ezt az akciót gólra váltják Kaposvár Janitát állítottuk most meg, és Zsigmond Vivi pedig a kényelmeskedő vendégek között labdát szerez. Kiállítás lesz? Hát ha nem... Igen, igen, Kaposvárit küldik el, nem is lehetett más, ha nem azt fújják, hogy Zsigmond Vivi lépéshibát vétett, akkor kellett, hogy legyen kiállítás, volt is. Dicsérjük meg Vivit, mert hogy olyan pillanatban szerezte meg a labdát, amikor arra nem nagyon volt esély, de kifigyelte, hogy a dorogiak kényelmeskednek, oda pattant, oda ugrott, és már is labdát szerzett. Nem lenne nagy baj, hogyha itt a második félidő elején mindjárt gólokat lőnénk, mert hogy... azzal tudnánk tudatosítani az ellenfélben, hogy ki az úr a háznál, vagy hát hölgyekről lévén szó, ki az úrnő a háznál. Á, mindenit. Nagy Zsuzsi pedig gyönyörűen csinálta a cselt, nagyon elküldte Szabó Dorinát. Nézzék csak, itt kapja meg, nem is Szabó Dorina volt, azt hiszem Sárosi Nanetta, akit kiküldött a szélre, és utána az ígyszert sajnos kapufára lőtte Zsuzsi. Nem baj, az akció az szép volt. Visszajön a 2-es számú Forgács Claudia, ő az első félidő második harmadában, illetve harmadik harmadában pihenőt kapott. Jól védekezik rajta Kovács és Nagy. Szaggatottról kell elvégezni a szabad dobást. Szabó Dorina, Szabad Fi Ágnes van benn most beálló poszton a mieinknél. Hát ott most jó alaposan lemaradtunk Forgács Claudiáról. Ott indul meg Kovács mellett, kapja is a labdát és... Vajkeszter keze mellett suhintja be a gólt. Nagy, Kovács, jaj, de szépen csinálta, dob be! A második kapufánk ebben a fél időben, 2 lövésből egyébként pedig, nézzék csak, elképesztő a csel. Itt szerencsénk, 2 lövés, 2 kapufa, és hát azért is lett volna jó, hogyha Barbie ezt bedobja, hiszen az előbb ő maradt le Forgácsról, rögtön tudott volna egalizálni. Egy róla kapott gól és egy általa lőtt gól lett volna. Így viszont 1 gólra felzárkózhat a dorogi csapat adott esetben. Zicser a szélről, gól. Föl is zárkózik 1 gólral az ellenfél csapata. Forgács teszi ki a szélre, és az ígyszer pedig meglehetősen kiszorított szögből, de azért szép játék.
14-13, egy gólra zárkózott tehát az ellenfél. Nagy Zsuzsa, Zsigmond Vivien, nyilván most gólt kéne lőnünk, hiszen eddig a második félidőben még csak az ellenfél tudta ezt megtenni. Ugye 5-tel is vezettünk már a mérkőzésen, ehhez képest most csak egy a különbség. Hajduk, nagy, visszacsengének, le a szélre, és mellé. Egy ejtés volt, de sajnos ez nem sikerült. Rettentően kiszorított szögből kellett Lendvainak próbálkoznia, és egyébként nem sokon múlott, de pont annyin, amennyi elég volt a dorogiaknak. Szabó Dorina. Kisvirág. Kisvirágot ugye egy kiállítás miatt hozta be az ellenfél mestere, de bent ragadt a csapatban Szabó. Szerencsére rossz volt a passz, mert ha ott megszerzi a szélső, akkor ez megint eléggé zicserszagú helyzet lett volna. Zsigmond. Jó a blokk. És a labda is az övéké? Így is van. Ott marad az ellenfél kettese. Kapott egy medvepuszit a lábára. Forgács Klaudia. Kis. Szabó. Forgács. Jó, messze vannak a falunktól. Most indul a figura, és nem is rossz az bizony. Viszont a védekezés sem volt rossz. Szabad Fiági mutatja, hogy szerinte ez lépéshiba volt. Játékvezetőnő megmutatja, hogy szerinte meg szabálytalanság a miénk részéről. Forgács, Kis. Szabó. Lebegtetett passzal csak eljutott oda hozzá a labda. Előre nem tudnak kapu közelébe kerülni, és van a bírók keze, úgyhogy sok idejük nincs a vacakolásra. Marad még egy előre azért náluk a labda. Forgács, hátrébb küldi a játékvezető a miénket. Szabónak el kell lőni fölé. Nem volt már passzuk, úgyhogy muszáj volt lőni. Tulajdonképpen amit lehetett, azt megtették, ketten zártak neki, tudott emelkedni, lőni, de nem volt pontos. Zsigmond, Hajdu, vissza. Egy de szép passz a háta mögött, Kovács, és ezt is kihagyja Barbi. Pedig nézzék csak Nagy Zsuzsának ezt a passza, ezt, hát ez egészen elképesztő volt. És igazából nem is volt annyira kiszorított helyzetben most Kovács, ezt talán belőhette volna. Forgács, Kis, Balog, másik Forgács, a 34-es, ő Forgács Viktória, ugye a kettes, ő Forgács Klaudia. Most lett volna nála a labda, de nem jutott el oda, úgyhogy jöhetünk, és most már tényleg nagyon jó lenne gólt lőni, mert hát még eddig nem sikerült a második játék részben. Nagy, Zsigmond, Hajdu. Kis Kartali visszajött oda Kovács Barbara helyett. Szabad dobás. Már a lövés előtt szabálytalankodtak vele. Hát ha valaki azt mondja nekem, hogy itt a második félidő első harmadának a vége felé csak 14 gól áll majd a miénk neve mellett, akkor valószínűleg nem hittem volna el a meccs előtt. Nagyon-nagyon jól játszik az ellenfél. Azt kell mondjam, hogy várakozáson felül jól játszik a dorogi csapat. És itt a második félidőben pedig különösen jól védekeznek, és a kapufa is velük van. Nagy. Egy távoli lövés. Ez már benn van. Zsigmond teszi fel, és az a bizonyos klasszikus átlövésgól. Ketten emelkednek, de hiába. A kapus pedig erről is lemarad. Az az igazság, hogy a nagyon-nagyon sokat nem tett hozzá az ellenfél játékához eddig a kapusuk Stadler Mercedes. És hát ez jó is nekünk persze. Kisvirág le a szélre, az úgy 7 méteres lesz? Igen. Szabad Fiági ellen a szabálytalanság. Lendvait pedig lehozza Fülöp mester. És Törőcsik Zsófia jön be a büntetőhöz, nálunk meg Pincési Panna a tartalékkapusunk. Nagyon fiatal kapus. Így szerintem hozzáért, mint ha hallottam volna
Súrlódása nézi csak a lassításban, hát ha látjuk, ott táncol, ugrál. Igen, talán hozzáért egy kicsit. A harmadik kapufánk ebben a félidőben, 15-14-nél. Ez most Hajduk Csenge, hát jó messziről vagy, a szaggatott mögül egy méterrel ugrott fel. Kapusnak köze nem volt hozzá, de ez viszont gyönyörű, Szabadfi Ági. Az első gólja, majd nézzék azt, hogy megfordul futtában. Itt kapja meg a labdát, és a tengelye körül egy fordulás, két embert ráz le ezzel, és a felső sarokba vágja. Bravo, Ági! És hát mondanom sem kell, hogy úgy kellett ez a gól, mint egy falat kenyér, mert hogy ezzel így újra kettővel vezetünk, nagyon-nagyon fontos. Balog. Nagyon érdekesen próbálkozott. Forgács, azt a mindenit honnan lőtte be Forgács Claudia. Ez volt az ötödik gólja. És nincs idő lassítani, pedig ez volt talán a mérkőzés legszebb gólja eddig. Na, ez se lesz rossz, ha bemegy, és bemegy. Nagy Zsuzsa, második gólja. Zsuzsának volt már egy kapufája, és most hirtelen lett hozzá még kettő, mert ha jól láttam, dupla kapufa után ment be. Egyik kapufa, így van, két kapufás gól. 17-15. Baloktól, Kishez. Az a miénk kell, hogy legyen. Megkönnyörülnek most a bírók a dorogiakon szó szerint. Imrei Nóra van most egyébként ott a túloldalon az ellenfélnél. Balog, Kis, Forgács. Még összeszedi a másik Forgács, Viktória. Forgács Claudia. Hajduk Csenge állítja meg. Balog, Forgács, Kis, Balog, hát ez belemenés volt, úgyis van, nem is lehetett más, és van induló ember, Szabadfi Ági, gól! Szabadfi Ági a második gólját lövi, de meg kell dicsérnünk Zsigmond Vivit ezért a passzért, egy olyan jó 30 méteres vagy 25 méteres passz, Szabadfi pedig egyszerűen nem hajlandó elrontani az ilyen lehetőségeit. 18-15, újra hárommal vezetünk, tehát visszaállt a félidei különbség. Sárosi Nanetta érkezik vissza a pályára az ellenfélnél. Most van nála a labda, Imrei, Balog, Sárosi. Itt egy jó védekezés volt, Balog, Forgács Viktória. Ketten is kin vagyunk a falból, és Hajduk Csenge ér labdához, bravo! Zsigmond. Nagy Zsuzsa. Úgy van, most nem kapufát lő, hanem most gólt lő. Nagy Zsuzsa itt a második fél időben megszórja magát. Három gólt lőtt már. Megint bemutatja a passzot kívülre, aztán beviszi, és Stadler Mercedes ezt sem tudja hálítani. 19-15, tehát négyel vezetünk, és újabb időkérés az ellenfélnél. Minden okuk megvan rá, hiszen remekül kezdték ezt a második játékrészt. Hosszú-hosszú perceken keresztül nem is tudtunk gólt lőni, aztán utána egyszer csak elkezdett futni a szekér a mieinkkel, de olyannyira, hogy most már négyel vezetünk, tehát nagyobb a különbség, mint a fél időben. Akkor a tabelláról egy kicsit, a Moira Budaörsendból vezet, a Győri Audietto KC U19-es csapatát előzi meg, a dobogón van még a Kozár Misleny, ugye a Kozár Mislenyekkel még nem játszottunk ebben a bajnoki szezonban. Viszont a dorogiak, a mostani ellenfelénk már játszottak velük, mégpedig 2019. szeptember 14-én szombaton, vagyis a bajnokság nyitó fordulójában. Kozár Misleny Dorog 29-28, tehát alaposan, de nagyon alaposan megszorították a bajnoki éremért küzdő Kozár Mislenyeket otthon, és hogy nem véletlen volt az eredmény, azt ezen a mérkőzésen is bizonyítják, hiszen hát 19-15, azt nem mondom, hogy de lehetne fordítva is, de lehetne még kisebb is a különbség. Szóval alaposan meg kell gürcölnie a lányoknak ezért a győzelemért, viszont kell a győzelem, mert hogy ezt mondom, egy olyan mérkőzés, ami kötelező. Tehát mit is szoktak mondani, hogy mik essenek az égből, de mindegy, nyitott esernyők essenek az égből, eső helyett akkor is meg kell nyelnünk ezt a mérkőzést. És egyelőre 4 góllal vezetünk is, de volt itt már döntetlen is, meg volt olyan is, hogy vezetett az ellenfél, Imrei, kapufa, most egyszer nekünk segített, Forgács, egy de szép védekezés. Nagy Zsuzsa ért ki oda.
Forgács Claudia, Forgács Viktóriának. Az megint belemenés gyanús volt, így van. Elég sokszor követik el ezt a szabálytalanságot. Hatossal egyébként Ures Nóra van benn az ellenfélnél most. Hajdú. Kiskartali, bravo Zsófi! Ez egy igazi NB1-es gól volt. Hajduk nagyon szépen teszi tovább. Zsigmond azonnal húzza le a szélre, Kiskartali pedig betör és a kapus feje fölött. Nagyszerű. 20-15, másodszor vezetünk 5 góllal a mérkőzésen. Amikor az első félidőben elmentünk 5-tel, akkor föl tudott utána állni a dorog. Hát reméljük, hogy kétszer nem tudja ezt a brabúrt véghez vinni. Kaposvári. Egy rossz passz, de még Forgács megszerzi? Nem szerzi meg, ezek szerint kilépett. Hogy mit keres Forgács Claudia ott a szélen? Azt nem tudom, ő már játszott irányítóba, játszott kettesben, most éppen szélen. Egy pedig láb volt, legalábbis ezt fújják. Landi Gabit lövik fejbe. Ez így zicser, és ez így gól viszont. Kaposvár Janita a második gólját szerzi. Lefordul Zsigmond Vivienről, és ezt már nem tudja hárítani Vajkeszter. 20-16, Zsigmond. Nem rossz mérkőzés különben, továbbra is azt mondom, ugye sokan, amikor meghallották, hogy ez a párosítás, akkor azt mondták, hogy az első játszik az utolsóval, ez lesz egy 34-12-es meccs, hát jelentem nem. Hajdú, az szép passz, Lendvai gól. A második gólja. Hajdú Csenge látja, hogy a szélső ott van üresen, és tényleg üresen van. Ez így pedig nagy zicser. Kaposvári. Balog. Sárosítól vissza Kaposvárinak. Ures. Aztán utána újra Sárosi. Ures! Mellé. Most alaposan egyedül maradt ott, nézzék, csak ott megy be Hajdú Csenge mögé, szépen kapja, egyébként jól is ugrik fel, aztán utána mellé lövi. Ezt most megköszönhetjük neki, és meg is tesszük. Zsigmond, Zsigmond Vivien rengeteget dolgozik ezen a mérkőzésen. Lőtt gólokat is 3-at, de szerzett labdát, remekül védekezik, és vannak már gólpasszai is. Landi, neki is vannak már góljai, pedig nem sokat játszott eddig a meccsen. Zsigmond, király, Zsigmond, Landi, opá, kipattant most a kezéből a labda, úgyhogy Kaposvári fordulhat, Ures, az úgy sajnos Sárosinak zicser, és be is lövi. Sárosi Nanetta második gólja volt ez. Landi, na gyerünk Gabi, hogy van, Landi Gabriella újabb gólja. Neki viszont a harmadik találata volt. Látja, hogy ott nagy-nagy rés van a védők között, és a határozatlan védőmunkát azonnal kihasználja, ráadásul a kapus is rossz irányba indul el. Újra 5 a különbség. Balog, Kaposvári, Sárosi. Szú, Szabadfi mekkorát csapott rá, idáig hallottam a csattanást. Hát ezt nem nagyon tudom, hogy mit szeretett volna most Sárosi Nanetta, minden esetre marad náluk a labda. Fülöp Péter pantominozik itt egy kicsit a vonal mellett. Kaposvári, Forgács, Sárosi, az szép, és az gól. Sárosi Nanetta gyors egymás utánban lő most 2 gólt. Nagyon nagy ott a népsűrűség, de megtalálja a rést, és a rövid sarokra Vajkeszter mellé. 22-18, mire kimondom, 23-18, Landi Gabriella. A szaggatottról ugrik föl konkrétan, és beleér a kapus. Hát azt kell mondjam tényleg, hogy Stadler Mercedesnek nem volt még védése ezen a mérkőzésen. Hát ha egy nagyon-nagyon jó kapus teljesítmény lenne a másik oldalon, akkor hát nem vezetnénk 5-tel. Ezt azért lássuk be. Balog. Szóval, hogyha megnyerjük ezt a találkozót, amit én szívemből remélek és hiszek, azért lesz mit kielemezni, mert nem működik most igazán olajozottan a gépezet. Védekezésben nem vagyunk igazán rosszak, de valahogy nem az igazi mégsem. De ez egy nagyon kellemetlen stílusú csapat íme. Sárosi Nanett hirtelen 3 gólt egymás után, ezt most éppen átlövésből. Messziről ugrik fel,
két tagú a sánc, de elmegy a kezek mellett, Vajkeszter meg nem ér oda. 23-19, újra 4 góra zárkóznak. Landi, Kiskartali. Kiskartali Zsófi már ugye 3 gólos, és azért örülök ennek nagyon, mert az elmúlt néhány fordulóban még lehetett rajta érezni a sérülése után, hogy nem lendült igazából játékban. Ma viszont már ott van szerencsére. Landi, hoppá! Másodszor ejti ki támadás közben Landi Gabi a labdát. És ez így ráadásul zicser, és ez így ráadásul gól. Forgács nagyon jól látja meg, hogy ott a csapattárs. Gyakorlatilag menni se kell, bele hullik a kezébe a labda, és belövi. Méghozzá az ellenfél 25-ösen Imrei Nóra, ez volt az első gólja Imreinek a mérkőzésen. És ezt gyorsan könyvelem. Van erre idő, mert hogy időkérés a miénknél Fülöp Péter 3 gólra zárkozott fel az ellenfél, ezért kérte ki az idejét. Próbálom hallgatni, hogy mit mond, de igazából nem hallom sajnos a zenétől, de úgy látom, hogy Landi Gabinak könyörgött ott egy picit, két kezét összerakva, aztán most Kiskartalinak mond valamit a mester. Egy-egy szófoszlányt tudok csak elkapni sajnos, úgyhogy nem vállalkozom arra, hogy ezt lefordítsam. Ami fontos, az ott van a képernyőn, 23-20, 3 gólos vezetés. Még több mint 10 perc van hátra a mérkőzésből, tehát bármi történhet, de hát reméljük, hogy az történik, hogy nyerünk. Voltak már nehéz mérkőzéseink ebben a szezonban, ez is az. Két játékvezető középen, a világon semmi panasz nem lehet a két ifjú hölgyre, szerintem igen jól fújják ezt a mérkőzést. Nem is nagyon vitatkozik velük senki. Jó, teszem hozzá, nem is egy durva találkozóról beszélünk. Két olyan csapat van a pályán, amelyik játszani akar, amelyik gólokat akar lőni, és amelyik jól akar védekezni. Szerintem ez utóbbival vannak problémák azért itt-ott. Hajdu, Zsigmond, Landi. Szabadfiági két embert foglal le ott középen. Újra Hajduk Csenge, Landi Gabi. Na nézzük, Kiskartali újra le a szélre. Mekkora gól, atyavilág! Megadják, nem adják meg? Nézzék csak! Kiskartali nem dobja rá, hanem... Hát nem volt már szerintem Szabadfiági lába, amikor eldobta, de igen, nem is adták meg a bírók. 23-20. Fülöp Péter most kérdezi a játékvezetőt, hogy mi volt. Mi azért a lassítást láttuk, és tudjuk, hogy indokoltan nem adták meg ezt a gólt. Szabó Dorina. Ettől függetlenül gyönyörű játék volt. Ezt a gólt sem adták volna meg, ha bemegy, hiszen addigra már belefújtak. Ures tesze vissza Kaposvárinak. Szabó Dorina. Kaposvári újra. Forgács jön be a szélről. Szabó. Hú, mekkora kapufa volt ez, hogy a világ. Sárosihoz pattan vissza a labda Imrei. Az előbb lőtt egy gólt, és most lő még egyet. Na nézzék azt, ahogy lódítja egy ilyen parasztlengősen a kezét. Most figyeljék! Poing! Alulról fölfelé gyönyörű szép mozdulat volt. Mondjuk azért nem tetszett egyes egyedül, mert ezzel két gólra zárkozott föl az ellenfél. Ez így a végjáték kezdetén nem annyira jó. Közben bemondja itt a helyi műsor közlő, hogy amíg támadunk, a kapuban cseréltünk, és Pincési Panna folytatja. Emlékeim szerint neki itthon ez az első meccs, ahol pályára lép. Á, minden itt Szabadfiági meg lő egy kapufát. Ez azt hiszem az 5. vagy 6. kapufánk ebben a játékrészben. Nincs velünk, pedig hazai kapufa. Zsigmond, nyakon ragadják, Landi Gabi. Őt meg Kaposvári rántja le a földre. Szabad dobás. Mindenképpen gólt kéne lőni ebből az akcióból, mert különben azért támadhatnak, hogy egy legyen csak a különbség. Úgy is van! Futtából Hajduk Csenge, Szabadfi Landinak, Landi látja, hogy jön az ember, ott van a rés előtte, és alig ugrik fel. Stadlernek nincs ideje fölemelni a kezét. Nagyon erős lövés volt, Hajduk Csenge 3. gólja. 24-21. Imrei. Kaposvári, Szabó, Sárosi, messziről, hát azért nem minden papsajt.
Szerintem most hibáztak a játékvezetők, mert nézzük, csak fölugrik. Igen, egyértelműen megtaszította őt a levegőben Hajduk Csenge. Szabad dobással kellett volna jönni a dorogiaknak. Zsigmond. Landi. Zsigmond. Egyelőre nem jutunk közelebb a falhoz. Na talán most, Landi! Szabad dobás. Marad nálunk. Landi Gabit Szabó Dorina üszte, hajtotta. El kellett lőnie. Így marad nálunk, és egyelőre nincs is fenn a bírók keze. Hajduk. Még egyszer hangzik Fülöp Péter parancsa. És úgy is lesz Hajduk még egyszer. De nagy blokk volt, betakarták, vagy lesapkázták, attól függ, hogy melyik sportágból hozunk szakszót. Andi Gabit állította meg Szabó Dorina. Jól védekeznek most ebben az akcióban a dorogiak, de hát ha hosszan támadunk, az nekünk jó, hiszen mi vezetünk hárommal. És az így zicser, Lendvaig! Újabb kapufa. Komolyan mondom, hogy ez a kapufa, ez durván ellenünk van. Lélek egyedül a játékosunk, jól is megy föl. A kapusnak nincs esélye, és a kapufa segíti ki őket. Újra felzárkózhat tehát 2 gólra az ellenfél. Szabó Dorina egyedül próbálkozik, de ahhoz azért nem elég gyors a lába, és Zsigmond Vivi mutatja, hogy odaragadt a keze a labdához. Hát ilyenkor már a meccs vége felé van bőven vax labdán is, tenyéren is. Kaposvári. Puff. Bemegy két ember közé, hát ott annyi esélye volt, mint hogy régen mondták Szálasinak a főtárgyaláson. Kaposvári, Sárosi, vissza Kaposvárinak, megint bemegy. Hát ez, ha nem megy be, akkor 7-es és 2 perces kiállítás. Mind a kettő jogos szabad fiágit küldik ki. Pincési le, Vajk Eszter jön vissza, hát ha tudja hárítani Forgács Klaudia büntetőjét. Forgács, ha jól számoltam, eddig 5 gólos. Ő a legeredményesebb a dorogiaknál. Egyébként a mezőnyben is, ahogy nézem. És most már 6 gólos. Úgyhogy pláne ő a legeredményesebb a mezőnyben. Megtáncoltatja az emberünket, és aztán a hóna alatt belövi a labdát. 24-22. Zárkózik, tehát az ellenfél alaposan zárkózik. Landi, Kiskartali, Zsigmond. Landi újra. Fú, majdnem labdát csentott Sárosi. Landi mellé! És nem harsan a bírói síp, jöhet az ellenfél, és van induló ember! És van egy kapufa. Fú, ezt most megköszönhetjük, Imrei hagyta ki. Mutatja ott Kaposvári, ne nekem, és előre is dobja Stadler, nagyszerű a passz. Verve a kapusunk, de a felső kapufánk nincs verve. Azt meg, hogy mit sikoltott ott Imrei szegény a kapufája után, hát ezt inkább most hagyjuk is. Zsigmond! Na, a kapufa után viszont újra elhúzhatunk 3 góllal, és nem is lenne nagy baj, ha ezt megtennénk. Zsigmond. Simon, ugye most ember hátrányban vagyunk, és pont szabad fit állították ki, gól! Landi Gabriella újra. Szabó Dorina mellett viszi el, most nem tudja az ellenfél ötöse megállítani, és a rövid sarokra Landi tehát a gólszerző. 5 gólos. Ő a miénk legeredményesebb játékosa a mérkőzésen. 25-22, újra 3 a különbség, és ne feledjük el, hogy ez egy ember hátrányos gól volt. Gól volt, gól nem volt, bement. Kaposvári, Szabó, Sárosi, az úgy zicser, és az úgy gól. Ez a 7. gólja Forgács Klaudiának. Nyilvánvalóan ő a legjobb játékos az ellenfélnél. És gyakorlatilag azért, mert minden poszton bevethető, olyan, mint annak idején Földes Viktória volt a miénk csapatában néhány éve, ugye ő volt a csapat kapitány abban a gárdában, amelyik először kivívta az NB1-be jutást. Nagyszerű játékos volt, szoktam itt látni meccseken időnként, és tulajdonképpen, hát azt kell mondjam, hogy ugyan, ha jól számolom, 3. szezon óta nem játszik, de hát
Na, ez egy gól minden esetre, nagy Zsuzsa. Azt akartam csak mondani, de nézzük Zsuzsit, először Landitól kapja a labdát, egy kézzel szedi le, és nagy erővel. Szóval, hogy hölgyek esetében mindig óvatosan kell fogalmazzon az ember, de Földes Viki, amióta nem játszik, azóta egy grammot nem hízott azóta sem, tehát én azt gondolom, hogyha akarná, akár simán be is szállhatna még játszani, de nem akarok se neki, se a klubnak ötleteket adni. Ures Forgács, három gólos különbségnél, Kaposvári, Forgács, Kiskartali Kiki lép rá, Szabó, Imrei, Forgács, kapufa, és ha kimegy, akkor a miénk. Nagyot védekeztünk most Forgácson, megint megpróbált bemenni két ember közé, és most Zsigmond Vivi egy bodycheckkel jelezte neki, hogy azért nem minden papsajt, tessék óvatosabban ugrálni itt a falban. Annak idején ezeket a szabálytalanságokat, ami most nem lett lefújva, hívta ugye egy korábbi szakkommentátorom respect foultnak, tehát figyelj oda rám szabálytalanságnak, mondjuk így. Nagy Zsuzsa, Zsigmond Vivi, Landi, Kiskartali, újra Landi Gabriella, Simon, és benn van Simon Armilla. Landi Gabriella pattogtatja, aztán valahogy visszafordul, és egyedül hagyják ott Simon Armillát, ami tulajdonképpen egyenlő, vagy egyenértékű az öngyilkossággal. A miénk beállójának ez volt a negyedik gólja, és újra négyel vezetünk. 27-23, Balog jön vissza a pályára az ellenfélnél. Szabó, Kaposvári, Forgács, Szabó, fölé. Maradt tehát a 27-23. Most elől húz meg, hallik Fülöp Péter hangja, Zsigmond, Landi, Landi Gabriella, nagyon jól játszik a fiatal játékos. Adott már több gólpaszt és lőtt 6 gólt is. Ő is a sokra hivatott fiatal tehetségek egyike, a csapatban kap most egy gratuláló pacsi Zsigmond Vivitől. Szabó, Kaposvári, Balog, Imrei, mondom sem kell, hogy Zsigmond Vivien védekezett jól most. És ez a 28-23, ez azt jelenti, hogy én szerintem most már kimondhatjuk, hogy behúztuk ezt a mérkőzést. Volt vele baj szépen, ahogy szokás mondani, de meg lesz ez most már. Balog, egy jó védekezés megint, Király Réka volt az elkövető. Kaposvári, Szabó, fönn a bírók keze, úgyhogy el kell majd lőniük, ez megtörténik. Itt az ismétlés, az meg kapufa. De ha jól látom, 7 méteres lesz belőle. Igen. Kiállítás nincs, 7 méteres van. Balog fogja elvégezni. Kicsit ledörgöli a talpával a vaxot a labdáról, mert az már nagyon ragad most. Pincési most bennmarad a kapuban, Balog pedig belövi. Balog Vivien második gólja volt ez. Kapusunk feje fölött, tehát oda nem lehet fölérni, kifejelni. Nem ildomos egy ilyen 80 km-es sebességgel száguldó labdát, mire meg a kezét oda fölemeli, addigra már kifelé jön a hálóból a laszti. 28-24. Nagy. Most Forgács Klaudia kikilép az ellenfél falából, íme. Landit állította meg. Fejjel nagyobb nála Landi Gabi. Fülöp Pétertől kap egy tanácsot vagy utasítást. Landi mutatja a játékvezető, hogy nem onnan kellett volna elvégezni, úgyhogy mostantól van játékban a labda. Nagy. Kiskartali. Nagy. Zsigmond. Király. Nehezebb ám így játszanunk, hogy hopp, picit meghúzódott ott Forgács lába, szóval nehezebb úgy játszanunk, hogy ő kint védekezik. Landi, hát mit volt mit tennie, el kellett lőnie. És Stadler Mercedes tulajdonképpen azt kell mondjam, az első védése a mérkőzésen. Ez mondjuk szép. Maradt tehát a 28-24.
de hát már nagyon-nagyon kevés van hátra, úgyhogy itt most már igazából félni és izgulni valónk nincs. Ilyenkor mindig azt szoktam mondani a meccs vége felé, amikor már úgy tűnik, hogy eldőlt, hogy nyerünk, hogy csak nem, hogy lesérüljön valaki. Balog? És labdaszerzés, de belefújja a játékvezetőnő. Urestől jött ki, Kaposvári, Szabó. Újra Kaposvári, Balog. Nagy Zsuzsi lép ki a falból. Nagyon jók ezek a megállító faltok. Szabó? Na, ő viszont szépen csinálja, az hetes, így van. És lehet, hogy Kiskarttal itt ki is fogják állítani, nem, ezt most megúszok. Belül védekezés, mutatja a bírónő. Teljesen jogos volt. Horgács Klaudia. A mezőny legeredményesebb játékosa a büntetőnél. De kihagyja! Pincési! Bravo, Panna! Szegény Forgács. Most a Zsigmond erősködik Kaposvárival. Hátra küldik még a mieinket a bírók. De ez már így időn túli szabad dobás lesz. 28-24-re vagy 25-re, de hát meglepődnék, ha ebből gól lenne. Megnyerjük tehát ezt a találkozót. Úgy is van. Forgács Klaudia nem dobja el. Hát nem volt egy könnyű mérkőzés. Tehát ahhoz képest, hogy az első játszott az utolsóval, alaposan megdolgoztunk ezért a győzelemért. De megvan a győzelem. Ez azt jelenti, hogy 6 mérkőzés, 6 győzelem, továbbra is 100%-osan Moira Budaörs Handball. Kedves nézőink, köszönöm szépen a figyelmüket, a viszontlátásra, a viszonthallásra.